A 90.9 Jazzit, benne a Dr. Jazzit hallgatják, Hávarga Marian vagyok, vendégem Somogyi Péter, lélekszerelő, hagyatékőrző. Ott jártunk, hogy az ember fia, lánya hányféle forrásból kaphat jelzéseket arra vonatkozóan, hogy nem az útján jár. És hát beszéltünk arról is, hogy sokan meggyőződéssel vallják, hogy a házi állatok olykor átveszik a terhet. Bár ön azt mondja, hogy a gyermekek is képesek ilyen áldozatra. Hát az egy sokkal kényszerítőbb jellegű dolog, de igen, a háziállatok is teszik ezt. Főleg a kedvencek, abszolút. De hát ugye azt is mondják, hogy egy idő után egy kutyára ránézünk, olyan az arca, mint a gazdájának. Tehát legalábbis a tekintet nagyon. Tehát föl lehet ismerni, egymás mellett vannak, hogy összetartoznak. Úgyhogy ténylegesen ez így van. Ugye most az a jó ebben, hogy mennyi ilyen példát felsoroltunk, ami azt mutatja, hogy az életünk tele van minket segítő mozdulatokkal. Egy betegséggel, egy háziállattal, egy gyerekkel, egy nem tudom, akik mind azért munkálkodnak, hogy mi jól csinálhassuk az életünket. Ha azt mondom önnek, hogy általában egy betegséget büntetésként vagy sorscsapásként élünk meg, akkor ön ezzel egyetért? Igen. Tehát az eszükbe se jut, hogy ezt ők csinálták maguknak azért, hogy észrevegyék azt, hogy rossz irányba indultak. Igen, csak akkor ezt a szemléletet borzasztó nehéz átfordítani. Tehát amikor a média is azt sugallja, hogy egy betegség az csak nagyon komoly lehet, és abból a gyógyulás az hosszú éveket veszel, azért az emberek akaratlanul is félelemben fognak élni. Hát igen, csak tuti megoldások elhangzanak. Az emberek félelemben élnek, tehát nem teljességben, nem egészségben, hanem félelemben, azaz betegek lesznek. Most azt meg illik tudni, hogy a háború után a legnagyobb üzlet az egészségipar. Mindenki gondolja tovább. A sokáig tartó hosszú gyógyszeres kezelés minimum sokba kerül. Az meg sok profitot hoz. Tudom, hogy ez nem népszerű bizonyos helyeken, amit mondok, de ez így van. Hát amíg nem éri el ez a normális egyensúlyt, mert vannak igenis orvosi technikák, amik segítenek az emberen, igenis vannak olyan gyógyszerek, vannak olyan módszerek, amik igenis segítik az embert, de ma minden erre van alapozva. Ugye erre szokták mondani, hogy régen Kínában, de egyébként a sámán technikákat alkalmazó népeknél is nem úgy fizették az orvost, hogy mennyi beteget látott, hanem hogy mennyire nem volt beteg a környezetében. Tehát például a sámán technikákat újonnan alkalmazó Korea, Mongólia és egyéb területek, Kazaksztán, ott például úgy van, hogyha a családba elkezdődik egy nagyobb mértékű veszekedés, akkor a család felrendeli az egész brigádat a sámánhoz, és akkor a lelki okokat rendbe teszik 2-3 nap alatt. Tehát nem várják meg, míg valaki megbetegszik. De azért ez az ősi magyar technikáknál is így lehet, nem? Hát... Amit ma már nem használunk nyilván. Igen, ez egy nagyon kényes kérdés, mert szokták mondani, hogy a sámánok és tátosok, de hát a kettő az két külön világ. Úgyhogy én mondanám azt, hogy a lelki egészségünk az nagyon fontos, a néphagyományunk hordozza azokat a lélekrendező tevékenységeket és eseményeket, amiket ha évente újra és újra megteszünk, akkor segít minket abban, hogy ne betegedjünk meg, ez így igaz. De ez a magyar nép esetében nem egy sámán jellegű rendszer. Hogy azt hiszem, jól meg tudtam fogalmazni. Beszéltünk arról, hogy a lelki okok felderítése. Na most nagyon sokan azt csinálják, hogy a lelki okkal nem nagyon törődnek. Ugye a mai ember az ilyen... hát nem is tudom, csodaváró állapotában van, elmegy a doktor úrhoz, vagy doktornőhöz, felírják neki a trazsét, hazamegy, kiváltja, hazamegy belőle a fotelba, bedobja és várja a csodát. Egy valamit elfelejtünk, sajnos mi magyarok is, hogy nálunk azt mondja a mondás, hogy segíts magadon az Isten, és megsegít. Most az illető itt nem csinál más, mint ül a fotelba és vár. Nyilván az úgynevezett égi segítséget azt nem fogja megkapni. Most a baj akkor következik be, hogyha ezek a drazsék aztán segítenek rajta, mert az arra ösztökéli őket, hogy ugyanott folytatják aztán, ahol a betegség megjelenése előtt tartottak. Tehát ugyanott, ugyanannyi melót, ugyanúgy, ugyanannyi sör, ugyanannyi cigi, ugyanannyi idegeskedés, mintha mi sem történt volna. És akkor hát ugye mit lát a mi kis Isten énünk, vagy felsőbb tudatunk, hogy hát ez a Péter már megint nem érti, hogy mi van, úgyhogy visszatolja a betegséget. Hát jó esetben ugyanúgy, általában egy kicsit súlyosabb formában. Ez az, amit beszéltünk, hogy daganatoknál ez áttétekkel növekszik és nehezedik, és mindaddig történik ez, amíg az érzelmi konfliktust meg nem oldjuk. Na most ezen tényleg érdemes elgondolkodni, az ember hajlandó be energiát fektetni. Mert szerintem érdemes, ugyanis ha kiváltók nincs, akkor nincs betegség se.
Ez az ön aszpoetikája, ezt mondhatjuk így egy mondatban? Mondhatjuk, de nekünk van sok orvosbarátunk is, akik elismerik, hogy ők az egyetemen tüneti kezelést tanultak. Tehát, hogy hogyan szüntessük meg a tünetet, mert ha nincs tünet, nincs betegség. Én meg azt mondom, hogy menjünk tovább, ha nincs kiváltók, nincs tünet és nincs betegség se. Ez az a mondat, amivel el szokta engedni a klienst? Vagy mi az a mondat, amivel útravalóként mindig felruház valakit? Hát az útravaló az, hogy ő is képes, higgyel, amit beszéltünk, azt csinálja. Higgyen és bízzon abban, hogy az Isten őt is maga hasonlatosságára teremtett, és ezért meg tud gyógyulni. Úgyhogy hajrá, ha gondja van, jelentkezzen. Játék maradt még csak hátra a mai műsorból. Játszunk, mégpedig az ön könyvéért, amelynek címe Huszárvágás. Mi legyen a kérdés? Hát kérdezzük meg azt, hogy mi a legfőbb erény, jó? Jó, legyen akkor ez a kérdés, mi a legfőbb erény a mai beszélgetés alapján. Aki hallgatta a mai beszélgetést, azt tudni fogja a választ. A válaszokat a dr.jazzy@jazzy.hu e-mail címre várjuk, a nyeremény pedig Somogyi Péter lélekszerelő hagyatékőrző Huszárvágás című könyve. Nagyon köszönöm, hogy itt volt és hogy beszélgethettünk. Én is köszönöm, hogy itt lehettem. Önöknek pedig megköszönöm megtisztelő figyelmüket, mára búcsúzik a szerkesztő műsorvezető Hávarka Marián.